A lehetetlen lehetséges. Bemutatkozik az új Ford Focus aktív parkolást segítő rendszerrel. A hasmenéstől felborulhat teste természetes ritmusa. Ilyenkor gyors segítségre van szükség. Az új Immudium Instant másodpercek alatt feloldódik a szájban egyedülálló formulájának köszönhetően. Új Immudium Instant. Gyors és hatékony segítség a hasmenés ellen. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Csak nem lett beteg. Sajnos a mai program a szombat esti láz. Még jó, hogy van itthon Kalmopirin a Richteres dobozban. A Kalmopirin 3-as hatása egyszerre csillapítja a lázat, a fájdalmat és a gyulladásos tüneteket. Ahol van Kalmopirin, ott nem a láz alakítja a programot. Meghűlésre Kalmopirin a Richtertől. A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Megy a jófogásra, eladjuk. Bútoraim, elektronikai cikkeim. Egyszerű, kényelmes, gyors. Keresd pénzt te is gyorsan. Hirdess a jófogáson. Magas hatóanyagtartalom a megbetegedések időszakában. 1000 mg-os C-vitaminok az Eurovit-től. Eurovit. Keresse a patikákban. Vásároljon most 60 darabos kiszerelést, tablettánként akár 35%-kal kedvezőbb áron. Ha műfogsort hord, egyszerűen tesztelheti. Nyomja meg a nyelvével. Valahogy így. Érzi, hogy mozog. Ez bármely műfogsorral előfordulhat. Zavaró lehet, de nem kell elviselnie. Próbálja ki a Blendadent műfogsor ragasztót. Különleges összetételének köszönhetően az énje egyé válik műfogsorával, így nem fog mozogni sem és megfeledkezhet róla. Próbálja ki a Blendadentet, 10-szer erősebb tartást ad. Blendadent. Élet több harapással. Hidegrázás, rossz közérzet, láz. Az első influenza-szerű tünetektől oszcillokokcinum. Legyen erősebb a télnél. Nagyobb, 30 adagos kiszerelésben is. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Boáron. Kincseink, amiket féltve őrzünk immár negyedszázada. Szakértelem, tapasztalat és bizalom. Erre alapoztuk sikeres pénzügyi szolgáltatásainkat. Befektettünk a tudásba, amivel jövedelmező és önálló vállalatokat építettünk, hogy megőrizzük és gyarapítsuk a ránk bízott értékeket. Questor csoport. 25 éve értéket teremtünk. De jó, hogy még jobban szétdobáltatok mindent. Lassan be se tudok ide jönni. Mondjátok meg, mit csináljak, hogy egyszer végre rend legyen. Én tudom. Penny. Okos megoldás! Gyűjtse a hűségpontokat, és szerezze meg a praktikus tárolódobozokat, akár 60% kedvezménnyel. A tárolás nagymestere. Penny Market. Okos megoldás. Egyes saját márkás 4 tojásos aranykosár tésztákhoz most extra hűségpont jár. Ági, ne haragudj, de betegszabadságra kell mennem. Megoldasz mindent? Ugye az anyák nem mennek betegszabadságra. Az anyák Victri-aktin forró italt isznak. Láz, fejfájás, torokfájás, izomfájdalom, ordugulás és a hurutos köhögés is. 6 tünet. Már el is tűntek. Vic, élj meg minden lélegzetet! Bemutatjuk a Sinex Vic orrsprét. Megbízható orvosi hatóanyag, kényeztető aloe vera és eukaliptusz kivonattal. Akár 8 óra ordugulás nélkül egyetlen adaggal. Vic, a világ legnagyobb forgalmú köhögés és megfázás elleni márkája. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Új Danon Görög Extrém. Istenem. Aki megkóstolja az extrém krémes görög joghurtot citrusos gyümölcságyon, extrém kényeztetésben részesül. Legközelebb villámokat szórok, nem a kedvenc görög joghurtomat. Dupla adag krémesség, citrusos és epres ízben. Danon Görög Extrém. Isteni örömök halandóknak. Próbáld ki most kedvezménnyel. Töltsd le a kuponokat a danon.hu oldalról.
Az érzés, amiért érdemes vezetni. Nissan Qashqai 2014-ben kategóriájának legbiztonságosabb autója lett. Utánozhatatlan városi élmények, magasabb fokozatra kapcsolva. Nissan. Innovation that excites. Válassza most a Nissan Juke-ot, a Nissan Qashqai-t, vagy az új Nissan X-Trail-t 2,5% THM-mel. Cégautóvásárlás esetén további kedvezményekkel várjuk. Jó napot, urak! Maga prédikálni akar, vagy mifele? Mert ezen a környéken nem bírják az ilyesmit. Menjen ki, most! Egy tanár se bánthatja a diákját! Én nem vagyok tanár. Én vagyok az új kosárlabda edző. Esélyt ajánlott nekik. Ezek a fiúk mind diáksportoló. A hangsúly a diákon. Hogy elfogadják a végzetüket. Aki itt nő fel Richmondba, 80%-kal több eséllyel jut börtönbe, mint fősuliban. Vagy küzdjenek az álmaikért. Magának kosárlabda meccseket kell nyernie, Mr. Carter. Azt javaslom, kezdjen hozzá a munkájához. A maga munkája pedig, hogy oktassa a diákokat. Azt javaslom, hogy maga is kezdje hozzá. Carter edző. Ma este 9:40-kor a Paramount Channel műsorán.